More than a sport, a lifestyle, which means we're gonna deliver, you're gonna deliver a new experience. Hogy mindig meg tudtunk újulni az elmúlt 130 év során. Szeretjük a kihívásokat, és az, hogy ma ott tartunk, hogy a világ 10 legeredményesebb nemzetében vagyunk az éremtáblázaton, azt is jelenti, mindig készek vagyunk az újításra. A sportokat vigyük az emberekhez, a sporteseményt vigyük oda, ahol egyébként is az emberek tartózkodnak. Tehát ne az embereknek kelljen elzarándokolni, belépőt fizetni, utazni a sporteseményhez, hanem a sport menjen oda, ahol a város éri az életét. És a másik ilyen fontos elem, hogy ingyenes lesz a versenyen való részvétel. Mindenhol megjelenik a Sportoló Nemzet program, amivel az a célunk, hogy minél több honfitársunkat az adott sportágakhoz közelebb vigyük. Hát számomra ez egy hatalmas lehetőség, meg nagyon nagy motiváció is, ugyanis ez lesz a legnagyobb rendezvény, amin valaha versenyeztem. Gyermekkorom óta erről álmodozom, hogy egyszer majd részt vehessek az olimpián. Karakterem, a mozdulataimat, az összes munkát, ami 20 év alatt leraktam, meg tudom mutatni és képviselni az országomat, az nagyon jó érzés. De nekem is nagyon nagy motivációt jelent, hogy azért csak a saját hazánkban tudjuk bemutatni a tehetségünket. Extra plusz motivációt ad majd számomra, hogy a hazai közönség előtt tudok majd versenyezni.